számomra nagyon fontos az, hogy ne ilyen doboztechnikákat adjak, hogy ilyen helyzetben ez működik, abban a helyzetben megcsináld ezt, és kész, jó lesz. Hanem azt szeretném, hogyha megértenétek a mögöttes logikát, hogy miért működik, hogy hogyan működik a testetek, az elmétek, miért hasznosak azok a dolgok, hogyan segítenek. Sziasztok! Ez a Mentál Tréning videósorozatom. Én Nagy Gyöngyi vagyok, pszichológus, sportpszichológus és mentáltréner. De nem is a címkék a fontosak, hanem az, hogy szeretek nyitott szemmel járni a világban, újabb és újabb tapasztalatokat szerezni, új dolgokat tanulni, tőletek is sokat tanulok, és most szeretném mindezt megosztani veletek is. Úgyhogy tartsatok velem! Az is megfordult a fejembe, hogy egyszerűen csak belevágok, és haladok témáról témára. Mert hogy a témák magukért beszélnek. És ez valószínűleg működne is így, de mégiscsak úgy gondolom, hogy készítek egy ilyen rövid felvezetőt arról, hogy mi motivál engem abban, hogy elkészítsem ezt a sorozatot, hogy kiknek szánom ezeket a videókat, és hogy milyen céllal. Akkor, amikor személyesen dolgozunk egyéni foglalkozásban, mindig felmerülnek ilyen alaptémák. Mit jelent ez, hogy alaptéma? Miért szelektívebb az elménk a negatív ingerekre? Miért jó az, hogyha verseny előtt egy kicsit izgulunk? Mit jelent az, hogy kognitív torzítás? És hogyha már felismertük őket, akkor mit kezdjünk velük? Vagy mi az, hogy Odüsszeusz szerződés? Vagy miért fontos az, hogy tudatosak legyünk? És amikor felmerül egy ilyen alaptéma, akkor azt úgy bővebben kifejtem, néha túl bőven is. És pont ezért, hogy ne a közös időnkből vegyek el, szeretném, ha lenne otthon egy adatbázisotok, ahol újra és újra meg lehet ezeket hallgatni. Tudtok rajta még gondolkodni, tudtok dolgozni vele. És ez is lenne a célom. Az elsődleges célom az az, hogy ilyen emlékeztető legyen, mert amikor először beszélünk róla, akkor is, hogyha jegyzeteltek, nem biztos, hogy mindent pontosan meg tudtok jegyezni. Másodszorban pedig jobban rögzül akkor, ha újra és újra meghallgatjátok, mert lehet, hogy a második vagy a harmadik meghallgatásnál olyasmit is vesztek, ami először nem volt annyira nyilvánvaló, illetve újabb és újabb ötleteitek jöhetnek, hogy hogyan tudjátok még azt alkalmazni a ti életetekben. Harmadsorban pedig számomra nagyon fontos az, hogy ne ilyen doboztechnikákat adjak, hogy ilyen helyzetben ez működik, abban a helyzetben megcsináld ezt, és kész, jó lesz. Hanem azt szeretném, hogyha megértenétek a mögöttes logikát, hogy miért működik, hogy hogyan működik a testetek, az elmétek, miért hasznosak azok a dolgok, hogyan segítenek. Kinek szánom ezeket a videókat? Elsősorban a sportolóknak és a nem sportolóknak, akikkel ugye együtt dolgozom, de bárkinek, aki téthelyzetben, stressz helyzetben, egy kihívás előtt áll, és szeretné csak egyszerűen jobban megismerni magát, hogy jobban tudja kezelni ezeket a helyzeteket. 10 videóból álló sorozatban gondolkodom, rövid ilyen 6-7 perces videókat szeretnék készíteni, abszolút gyakorlatias szempontból, és a végén szeretnék mindig gyakorlatot is adni, feladatot, amivel tudtok utána dolgozni. A végén talán még csak annyit, hogy akik ismertek, tudjátok, hogy nem nagyon preferálom az online beszélgetéseket, azt szeretem, hogyha szemtől szembe találkozunk, és látlak, érezlek benneteket. Úgyhogy nekem ez egy kicsit diszkomfort helyzet itt kamerák előtt beszélni, de mégiscsak vállalom ezt a kihívást, mert mindig én mondogatom nektek, hogy legyetek bátrak és bevállalósak. Ti is, amikor ott álltok egy verseny előtt, egy rajtvonalnál, az ellenfél előtt, akkor nem lehet azt mondani, hogy vegyük újra, most nem indult jól az egész, úgyhogy valahogy én is ezzel a hozzáállással szeretném ezt a videósorozatot elkészíteni, hogy tudom, hogy nem lesz tökéletes, nem olyan lesz, ahogy én azt így elképzeltem, de egyszer ideálok, elmondom, ahogy elmondom, sikerül, ahogy sikerül. Bízom abban, hogy hasznosat tudok mondani, és ezért a tartalom fontosabb lesz, mint a csomagolás. Úgyhogy kezdjünk is bele!